Az omega-3 az egyik legfontosabb tápanyag, sajnos gyakran figyelmen kívül hagyják, és nem tulajdonítanak jelentőséget neki az emberek. Az omega-3 gyűjtőnév. A zsírsavak speciális változataira utal. Három fő típus van, van olyan, amelyik megtalálható növényi forrásokban, ez az alfa-linolénsav, röviden ALA vagy ALA. Aztán ott van az EPA, ami az eikozapentaénsav, és van a DHA, ami pedig a dokozaexaénsav. A komplikált nevek miatt ezeket a továbbiakban a rövidítésük alapján fogom említeni, AHA, EPA, DHA lesz a nevük. Ez utóbbi kettő tengeri eredetű, amelyek megtalálhatók halakban, de megtalálhatók mikroalgákban is, amelyek növényi eredetűek. A Harvardon megjelent egy tanulmány 2009-ben, és az omega-3 tengeri forrásainak hiányát 6 megelőzhető halálok egyikeként azonosították. Más szóval az emberek nem esznek elég tengergyümölcseit és halat. Ez bizonyos helyzetekben érthető is, például Magyarországon ennek nincs hagyománya, illetve az ár komoly visszatartó erő. A részletek előtt szeretnék köszönetet mondani a csatorna állandó támogatójának, az Ormos Intézetnek, mely egy jól felszerelt magánintézmény, magasan képzett, tapasztalt szakorvosokkal. Az intézet elérhetősége a videó alatti leírásban megtalálható, csak úgy, mint a videóhoz használt források linkjei. Számítások szerint körülbelül évi 84 000 haláleset amiatt van, hogy nem fogyasztanak az emberek elegendő epát és DHA-t a táplálékforrásukból. Ma már mindenki tudja, hogy a transzsírok azok rosszak. Bemegyünk az élelmiszerboltba, bármelyikbe, nulla transzsír ott van minden termék csomagolásán. A közvéleménynek tehát a tudatában van, beleágyazódott, hogy a transzsírok azok rosszak. Senki nem akar transzsírt enni. Nos, a transzsírok pont ugyanannyi halálesetért felelősek évente, mint az EPA és a DHA hiánya, de az EPA és a DHA jelentőségét nem ismerik az emberek. Fontos, hogy az omega-3 zsírsavakat tengeri forrásokból szerezzük be. Van ugyan az ALA, az ALA, amely az omega-3 általános forrása. Ez növényekben található, van például a lenmagban, a dióban, és eszenciális zsírsavnak számít, mivel az ALA-t a szervezet EPA-vá és DHA-vá tudja alakítani. Urá! Akkor benyomjuk a lenmagot, meg a diót, kérdés meg van oldva. Nem kell a drága hal. Sajnos nem ilyen egyszerű. Az összes egészségügyi kormányügynökség, amelyek előállnak a napi kívánatos különböző beviteli mennyiségekkel, lényegében úgy gondolkodnak, hogy az EPA-t és a DHA-t készítheti a szervezet az ALA-ból, tehát erre kell összpontosítani. Ezzel az a probléma, hogy az ALA EPA-vá, majd később DHA-vá történő átalakítása, nem valami nagyon hatékony folyamat. Továbbá jelentős genetikai különbségek vannak az átalakítás képességének tekintetében. Néhány emberen működik ez nagyszerűen, mert több a deszaturáz enzimjük, amely az ALA-t EPA-vá alakítja. Azonban az emberek többsége egy másik genetikai verzió, amely nem hatékony ebben. És hogy olajat adjak a tűzre, számos növényi olajban sok az omega-6 zsírsav. Nem akarom az omega-6 zsírsavakat, meg ezeket az olajokat nagyon démonizálni, mert például kell a linolsav, ami ezekben van, meg az arachidonsav, az is kell. Ezek a sejtmembrán részei, fontos funkcióik vannak. Ugye nagyszerű, hogyha a teljes táplálékforrásból, például diófélékből szerezzük be őket, de a növényi olajok nagyon-nagyon koncentráltan tartalmazzák ezeket, és nem segítenek a főzési eljárások sem, sőt, ha étteremben eszik valaki, vagy ha feldolgozott élelmiszert vásárol, ezek az ételek dugig vannak ilyen omega-6-ot tartalmazó növényi olajjal. De miért is gond ez az omega-6 zsírsav? Nos, az omega-6 zsírsav, ha túl magas a szervezetben, versenyez azzal az enzimmel, amely az ALA-EPA-vá történő alakításához szükséges. És így lehet ugyan
hogy elegendő ALA-t fogyaszt valaki, mégsem lesz elég a másik 2 omega-3 zsírsav ebből a folyamatból. Egyébként az emberek még lemmagot és diót se esznek, tehát még ALA-t se kapnak eleget. A lényeg, hogy az átalakítás nem hatékony, ha sok omega-6 van jelen. Ezért is mondogatom, hogy ne tessék olajban sült izékat enni, sült krumpli, rántott hús, meg ilyenek. Van egy mérőszám, az úgynevezett omega-3 index, amely az omega-3 zsírsav szintet méri az EPA-t és a DHA-t a vörösvértest membránokban, és ez nagyon fontos. Mert legtöbbször, amikor omega-3 mérésre vért vesznek, ha egyáltalán vesznek, nem tudom Magyarországon ez hogy van, ezt majd kommentbe valaki írja már meg. Szóval, amikor leveszik a vért omega-3-ra, akkor megmérik a plazma foszfolipidjeit, ami hát valamivel jobb, mint a semmi, de ez valójában csak az elmúlt 1-2 hét omega-3 bevitelét jelzi, szemben a vörös vértestekkel, ugye ezek 120 napig cirkulálnak, 120 napig élnek a szervezetben, tehát korábban keletkeztek. Ez mutatja meg, hogy mi a valós helyzet hosszú távon. Olyan ez, mint az éhgyomri vércukorszint és a HbA1c közötti különbség. Tehát ugye ott is arról van szó, hogy a vörös vértestben a hemoglobinhoz asszociált glikolált, cukrozott, hogy úgy mondjam, fehérjét mérik, és ez egy sokkal hosszabb távú vércukor profilra enged következtetni. Szóval ez egy nagyon hasonló dolog, ez az omega-3 mérés. Ugye az égyomri vércukorszint is csak egy pillanatkép arról, hogy hogy néz ki az aznapi vércukorszint, igaz? Amikor megmérik az omega-3 indexet, ugye már ahol megmérik, ugye a legtöbb ember omega-3 indexe kevesebb, mint 5%. Számos tanulmány kimutatta, hogy azoknak az embereknek, akiknek az omega-3 indexe 8%, 5 évvel megnőtt a várható élettartamuk azokhoz képest, akiknek az omega-3 indexük csak 4%. Arra is van bizonyíték, hogy az összefüggésben van a szív- és érrendszeri eredetű halálozással is. Van egy nagyon érdekes adat is a dohányosokra vonatkozóan. Dohányosoknak, akiknek magas volt az omega-3 indexük, például sok halat is ettek, halolajjal kiegészítve, 8%-os omega-3 indexük lett, és kiderült, hogy ugyanannyi volt a várható élettartamuk, mint az alacsony omega-3 indexű nem dohányzóké. Más szóval a dohányzás olyan, mintha omega-3 hiányban szenvednénk. Az omega-3 rendkívül sokféle szerepet tölt be a szervezetben, felhalmozódik a sejtmembránokban, fontos szerepet játszik különböző szállítófehérjék, receptorok működésében, mivel mindezek beágyazódnak ugye a sejtmembránba. Így például megváltoznak a glükóztranszporterek a véragygáton. Nem működnek jó, ha DHA hiányban szenved valaki, és emiatt kevesebb glükóz kerül az agyba. Ez nyilván sok problémához vezet. El lehet képzelni. Az EPA és DHA metabolitjai, azaz lebomlási termékei, speciális feladatot betöltő molekulák. Nagyon hatékony és gyorsan oldják meg a gyulladást. Már elegendő bizonyíték van arra, hogy a gyulladás, a krónikus, alacsony szintű gyulladás magának az öregedési folyamatnak a mozgatórugója. Növeli a szív- és érrendszeri betegségek, valamint a demencia és a rák kockázatát, nem csak az öregedés folyamatát. Az omega-3 az egyik legegyszerűbb dolog, amit valaki megtehet a gyulladásos folyamatok javítására, a transzporterek és receptorok szerkezetének és működésének megjavítására. Szóval, ha az omega-3-ról van szó, mit tehetsz? Nyilvánvalóan ehetsz zsíros halat, amely magas omega-3-ban, lazacot, makrélát, szardiniát, ezek mind elég jó omega-3 források, amelyek szintén alacsony szennyezőanyag tartalmak, tehát például nem kell tartani attól, hogy sok higanyt tartalmaznak. Egyébként mostanában születtek olyan tanulmányok, amelyek kimutatták, hogy bár a halak tartalmazzák ezeket a szennyeződéseket, az omega-3 zsírsavak védelmet nyújtanak ellenük, sőt, még a terhesség alatt is. Tehát higanyról van szó, tehát nem mindegy. Évtizedekkel ezelőtt volt egy nagy nyomulás, hogy a terhes nők kerüljék a halfogyasztást a higany miatt. Hát azt hiszem, ez egy óriási hiba volt. 2015-ben az American Journal of Pediatrics, azaz
Amerikai Gyerekgyógyász Társaság újsága publikálta, hogy az omega-3 zsírsavakat, tehát a halat fogyasztó nők esetén az omega-3 zsírsavak védenek minden idegi mérgeződéstől, neurotoxicitástól. A gyerekeiknek jobb idegrendszeri eredményei voltak, mint a halat kerülő nőkének. Vannak olyan tanulmányok is, amelyek az omega-3-mal foglalkoztak, mint például a halbevitel és az intelligencia. A terhesség alatti halfogyasztás összefüggést mutatott az intelligencia javulásával, ha az anyák halat ettek, és valójában a higanyt használták biomarkerként, jelzőként, hogy alapvetően igazolják étrendjüket, mivel azokban a nőkben, akik több omega-3-at vettek magukhoz, magasabb higanymennyiséget mértek. Na most itt azért fontos tudni, hogy rettentő kicsi, nem toxikus mennyiségekről van szó. És képzeld csak, a magas higanytartalom korrelált a gyerekek magasabb intelligenciájával, és nem azért, mert a higany javítja az intelligenciát, hanem azért, mert az omega-3 javítja. És a higany akkor se számít, hogyha ott van az omega-3. Az omega-3 valóban megvéd a higany esetleges mérgező hatásaitól. Ez azért fontos, mert az emberek félnek a halevéstől. És persze vannak olyan halak, amelyektől félni kell, például a karthaltól, ami rettentő magas higanytartalmú, viszont alacsony omega-3-ban. A vadon fogott lazac alacsony higany és magas omega-3 tartalommal rendelkezik. De hát ugye vadon fogott lazac, hát az mondjuk Kanadába kéne élni körülbelül. Na mindegy. A táplálékkiegészítés is nagyon fontos lehetőség itt. Tehát ugye 4%-os omega-3 indexet és 8%-os indexet összehasonlítva 5 évvel megnövekedett a várható élettartam. Erről beszélünk. Itt azért már fontolóra lehet venni a kiegészítőket is. Napi 1,5-2 g omega-3 kiegészítő fogyasztása a 4%-os omega-3 indexet 8%-ra emeli. EPA-ból és DHA-ból pedig az emberek 95%-a nem kap eleget. Nagyon fontos az öregedésünk szempontjából, a szív- és érrendszer egészsége szempontjából. Úgy gondolom, hogy fontos az agy egészsége szempontjából is, a csecsemőkortól az időskorig. Sokszor felmerül a kételj, mert az emberek attól tartanak, hogy az omega-3 kiegészítők ugyanolyan mértékben szennyezettek különböző toxikus anyagokkal, mint az egész hal. Egy jó minőségi kiegészítőt kell venni, azt szabad csak megvenni, és van néhány fontos dolog. Az egyik ilyen, ne legyen kínai, ez természetes. A másik ilyen a triglicerid forma. Bizonyos kiegészítőkben az omega-3 etilészter formában van. Az etilészter nem épül be könnyen a sejtmembránokba, a biológiai hozzáférhetősége alacsony. Mindenképpen étkezés közben kell bevenni jó zsíros étellel. Viszont a triglicerid forma, tehát az omega-3 zsírsav kiegészítők triglicerid formája biológiailag jobban hozzáférhető, sokkal jobban beépül a sejtmembránba, tehát ez javasolt, és van még egy szempont, az oxidációs állapot. Ugye a halolaj többszörösen telítetlen zsírsavakat tartalmaz, ezért hajlamos az oxidációra. Azt mondanám, hogy a legfontosabb az EPA és DHA koncentrációja, aztán a triglicerid forma, majd pedig az oxidációs állapot. Tehát például átlátszó üvegben árult omega-3 zsírsav kapszulát eleve ne vegyünk meg, mert a fény oxidálja az omega-3-at. Összegezve tehát, milyen egészségügyi előnyökkel jár az omega-3 zsírsav fogyasztása? Az egyik legfontosabb előny, hogy segít csökkenteni a triglicerid szintet. A túl sok triglicerid a vérben növeli az érelmesesedés kockázatát, és ezen keresztül növelheti a szívbetegségek és a stroke kockázatát is. Egyes tanulmányok azt mutatják, hogy az omega-3 csökkenti a következő kockázatokat. Szív- és érrendszeri betegségek, szívbetegség általi halálozás, szívritmus okozta hirtelen halál, vérrögképződés. Ezek ugye a szív-érrendszeri betegségek, de vannak mások is. A rák bizonyos formáinak a kockázata is csökken, beleértve a mellrákot, csökken az Alzheimer-kor és általában a demencia kockázata, és csökken az időskori makuladegeneráció, ez a szembetegség, a retina betegsége. És hát, ahogy mondtam, az öregedési folyamatot is lassítja. A
Patreon közösségi támogatói oldal viszont a videós tartalomgyártókat segíti, ezért ha támogatni szeretnéd a munkámat, ezen a linken megteheted. Ha pedig szeretnéd látni azt, hogy a gyakorlatban hogy jutok néha hozzá természetes omega-3 zsírsavakhoz, kattints ide erre a videóra. Jó éjszakát!